Még nem elég megborzongni, de lelkesedni kell. Nem elég felobogni, de mindig égni kell. És nem elég csak égni, fagyot is bírjon el. Ki acél akar lenni, suhogni élivel. Nem elég álmodozni, egy nagy-nagy álom kell. Nem elég megérezni, de felismerni kell. Nem elég sejteni, hogy milyenkor jön el. Jövőnket tudni kell. Nem elég a célt látni, járható útja kell. Nem elég útra lelni, az úton menni kell. Egyedül is elsőnek elölindulni el. Nem elég elindulni, de mást is hívni kell. S csak az hívjon magával, aki vezetni mer. Nem elég jóra vágyni, a jót akarni kell. És nem elég akarni, de tenni kell. A jó szándék kevés, több kell az értelem. Mit ér a hűvös ész? Több kell az érzelem. Ám nem csak holmi érzés, de sebb